igazából ez nagy fordítás lehetett volna, de el se szabadott volna ilyen helyzetbe jutni, hogy ilyen fordítási lehetőséged legyen. Tehát az a 9 gól, ami kialakult, ugye az tehát még így is ledolgozható volt, de nyilván belehibázol a végén, ott már egy gólnál feljössz 2-re, akkor ott már benne van megint visszajön az a feszültség. Úgyhogy igazából azt nem oldottuk meg jól, de én azt gondolom, aki kihagy 5 darab 7 méterest egy meccsen, az ne várjon győzelmet egy ilyen rangadón. A védekezés volt az, ami csődöt mondott az első 45 percben, tehát az a, nem tudom, tehát ütközés nélküli, agresszivitás, mentes védekezés, az nyilván ezen a szinten nem működik. Mihelyest elkezdtünk védekezni, segítettünk a kapusoknak is, a kapusáinknak, azonnal jöttek a védések, ugye a kikényszerített lövésekből, és abból vissza tudtunk kapaszkodni, úgyhogy sajnos már nem sikerült győzni. Azt gondolom, hogy profi játékosokról beszélünk. Junior, nem tudom, dobogósok, meg érmesek, tehát nyilván össze tudják magukat szedni, és akkor tudunk győzni Békéscsabán.